Együtt élünk. Együtt szórakozunk. Közös izgalmunk és csodálatunk. Gyengétséget és szeretetet adunk. Legyünk bárkik, legyünk bármely kontinensről, élvezzük egymás társaságát. Szükségünk van egymás támogatására, ezért figyelünk egymásra. A kényelem fontos, az egészség a fő. Betegségek megelőzése, állatorvosok. Beteg állatok kezelése és gondozása, állatorvosok. Hogy továbbra is együtt élhessünk, állatorvosok. Az állatorvosok nem csak az állatokért vannak, praxisban, farmokon, közhivatalban, az élelmiszerlánc egészében. Hozzájárulnak az emberi egészség védelméhez. Mindennapi életünk részei, bárhol legyünk is.